anyámat úgy, nem így. Beiment ember, már például mutat, beiment a belibe. Ember, ne hagyd el. Húzza, dunjad őt. János, letépjem és kezet adjam. Rúgj egy kurva is kell. Miki belé menni a vízbe. Ember, az ügyetkobot nem indul. Rúgj ott. Rúgj egy kurva is. Gyere fején, akkor rúgj meg. Isten faszom. Zöldségre belé. Misike, nyomd meg. Ember, nyomjuk a harréki dunjad, anyám, vagy csak ember, gyere segítjetek ember. Vízbe, Piskán, nyújjad a fisas. Ja! Törgőd meg. Mit? Ember. Passzó! Húzzuk ki ember, ne dőtsük el, így húzzuk ki dunjadot. Ne tessék. Megett a szakít. Valamelyik segíteni, az Isten bassza meg. Ámás. Ámás. Azt mondtad, videózzak. Videósos Isten fasz, a kint szépen. Normális. Ne tetszik a melegház. Kipróha, megvolt. Kicsi! Mélye! Nem! Zájem keresztül jött. Eresszed! Vizes lesz! Mi a cipődöd? Nem, ő lesz vizes lesz! Állj meg kicsit. Ember, gyere nyomjuk keresztül Registennal. Ne tessék. Sebességben van! Ha azért nem gyújt be. Ne tessék. Lehetséges. Oké, főnök. Ha begyú, állítsátok vissza a vízbe. Oké, főnök. Ne hagyd le, bozd meg. Valami rúgja. Há, Isten. Hogy az Isten faszal rúgja, mikor szusz nincsen benne. Ezt a megbaszott illatos csőszomoros Isten a faszal. Húzza bele. Na. Ha rúgjad. Nyomjuk ki ember, azért nem munka, bozd meg. Egyik most nem segítünk, akkor gecik nyomva. Oké, főnök. Megyek tőle. Nem! Nem, mi eresszétek, no! Édes passzó! Gyere, Árpi! Nem már belém jön. Normális. Na, toszítsuk mi? Toszítsuk ki, A rúgjatok. megbaszott vasárnatos kutyabüdös Isten. Cső, na cifra most mi lesz? Megyek haza, bazdok, ha megkapom. Jaj, Isten! Nincs olyan kulcsom, atya? Vagy a 13-as? Mi lettem a vészti? Hallám, nyomjátok, s ha begyú. Na tessék. Mi lettem? Melyik? Mit a beleásítitek? Azt hittem félborít, mert nem láttam semmit a vízben menni. Hallod, abba kutyára.
Mondom, hogy ez hát egyik ember csak őcsülödik, Misi, gotov.